Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki bácsi konyhájába. Ahogy szoktátok volt, nem említem a forgószéket, a kis sámlit, hiszen tudjátok, csücs le valahova. Nézzétek meg velem ezt a nagyon finom receptet, és ha van kedvetek, süssétek meg. A hagyományos vasi pecsenyét rengetegen elkészítettétek, tömérdek visszajelzéssel. Ez még jobb, higgyétek el, hiszen ez egy vasi kanászpecsenye. Ki van egészítve egy kis májjal, na de hát nem is megyek ennyire előre, majd mutatom inkább nektek. Egy fantasztikus étel, tényleg érdemes oda tenni, főleg aki szereti a májat, tegye oda, aki nem, azt csinálja meg a sima vasi pecsenyét, meg tudjátok azt is nézni. Roppant egyszerű ennek is az elkészítése, de úgy folyamatában mindent el fogok mondani nektek. Amit láthattok, és kezdjük az egyik főszereplővel, szárnyasmáj. Na most ezt az ételt el tudjátok akár sertésmájjal is készíteni, vagy akár bolyumájjal. Én megmondom őszintén, nektek sokkal jobban szeretem, akár csirkemáj, pulykamáj, vagy pecsenye libamáj, tehát nem hízott libamáj, hangsúlyozom, tehát pecsenye májakkal elkészítve, én szerintem nagyon-nagyon finom, zöld arany petrezselyem, ugye ha ezt most kihagytam volna, akkor a kamerát le is kapcsoltam volna, fokhagyma, vöröshagyma, a másik főszereplő, sertéstalja, lényegében tudtok taljával dolgozni, lehetőleg. Én mindig azt mondom nektek, a talját választotok, minél keskenyebbet és világosabb színűt, ugye sokkal hamarabb megpull, vagy éppen, ha karajból készítitek, akkor mindenképpen a hosszú karajból választhatok, ha úgy gondoljátok. Ha mondjuk valaki nem szereti annyira a kis zsíros dolgokat, akkor nyugodtan a rövid karajból le lehet készíteni, tehát az is tökéletes hozzá. Liszt, tej, paradicsompüré, paprika. Ez mind a kettő most egy paszta, házi paszta. Nyilván, ha nyáron készítem ezt az ételt, és ez a csirkemájas változat jön, majd látni fogjátok, mikor kerül bele, akkor friss paradicsom paprikával teszem össze az ételt. Ebben az esetben most szándékosan pasztát használok, hiszen hiába én tettem el ezeket a dolgokat, de itt a friss ízek, ami mostani kis üzleti paradicsomok, semmi íze, egyszerűen feleslegesnek tartom a beletételét. Tejet láthattok, ha még nem mondtam volna, borsot, sót, piros paprikát, köményt és sertészsírt. Lényegében, amit láthattatok, vagy pontosabban elmondtam, ennyiből áll összesen a recept. A köret egy egyszerű előfőzött, azt is meg tudjátok nézni, előfőzött, de sült burgonya lesz, egy kis házi csemegeuborkával, kezit csókolom, azonnal el is kezdjük az ételt. Jöhet a húsok kikloffolása, és csak azok kedvéért, akik most csatlakoztak volna, deszkavédelem, hús szerkezetvédelem, ruhavédelem, és ha épp most nem Szilvi állna velem szembe, akkor csempevédelem, egyetlen egy nejlont kinyitva, ráhajtva, jöhet a kloffolás, ezt odébb teszem, ne zajongjuk, és egyszerűen egy 3-4 mm-esre ki fogom kloffolni a talját. Ugye ez a részpont, amit kloffolok, ez még a hosszú karaj résznek a vége, pontosabban a taljának az eleje, ez könnyebben megy. Ha középről vágtok szeleteket, nyilvánvaló, ott egy kicsi erőt bele lehet vinni, és mutatom nektek, hol állok meg. Meghagytuk ezt a pár millimétert, és szándékosan, hiszen célom, hogy szaftos maradjon a hús. Nézzétek meg, kezit csókolom, gyönyörű, mosolyog az áru, ezután hozom a fokhagymát, hozom a tejet, és szépen megy a pácolás. Elkészítem nagyon gyorsan a fokhagymás pácot, ami nem lesz más, pár deciliter tej, fokhagyma, semmiféle fűszer. Ugye nem szabad lesózni, a hús ne engedje ki a sótól a levét, nagyon fontos. Most én ezt a pácot egy ilyen 4-5 órásra tervezem, most el kell mennem, visszajövök, pont elintézem a dolgomat. Ti legalább egy éjszakára ezt tegyétek így be a hűtőbe, nagyon fontos, letakarva, lefóliázva, a fokhagymás illat ne vegye át a többi élelmiszert. Na, jöhet a tejci, egyszerűen belelódítom, nagyon kellemes fokhagymás ízek fognak kijönni, és ennél a receptnél ezt a kis felázott fokhagymát is föl fogom használni. Jöhetnek a húsik bele, lényegében le fogom fóliázni frissen tartó fóliával, és még plusz a tetejét is ráteszem az edénynek, és mint látjátok itt a mozsárba, előkészítettem, lesz egy kis sós fokhagymapépünk is,
avval fogjuk majd bekenni a húsokat. Nem sokára találkozunk, eltelik 4-5 óra hossza, és folytatjuk tovább. És telt az idő, visszajöttem. Nektek lényegében nincs kieső idő, tudjátok, hiszen egy nappal előtte ezt megcsináltátok. Egy kevés só, fokhagyma, egy nagyon picit meggyengítve, hogy a mozsárral minél jobban tudjak dolgozni, és a krém minél előbb elkészüljön. Nem utolsó sorban mutatom nektek a bepácolt húsit, lefóliázva, én még a tetőt is rádobtam, pihent 4-5 óra hosszát, nálatok egy éjszakát pihenjen így. Fokhagyma krémről egy szó, tudjátok, nagyon sok mindent készítek el itthon, ezt is többek között egy pici ilyen kis úti üvegben nézzétek meg, gyönyörű szépen elfér egy jó 1,5-2 evőkanál fokhagymakrém, amikor csak gondoltok egy picit ki tudjátok venni, nem kell olaj se hozzá, csak só és fokhagyma, és gyönyörű szép krémes az egész. Na, ezt csak úgy megmutatom nektek, és szándékosan most összetöröm, hogy így legyen benne a receptbe, de tudtok előre készülni, egy pici üvegbe elteszitek, kezit csókolom. A só azért kell többek között, hiszen hozzá segít, hogy ez a kis pép, ez a krém pillanatok alatt meglegyen, és látjátok, tényleg nagyon-nagyon hamar elkészül. Azonnal megyünk, pontosabban hozom a húsikat, egy nagyon picit le fogom csepegtetni, megdörzsöljük ebben a jóféle kis sós fokhagymakrémmel, és egy pici fekete borsot török rá. Ennyi az egész, és nézzetek bele a mozsárba, szinte kész vagyok a péppel. Gyönyörűséges és fantasztikus illatok, hát azt mondanom se kell, és a Tarja az nagyon-nagyon szereti ezeket az ízeket. Haladhatunk tovább, és mint látjátok, hát az előző nejlon nyilván nem dobtam el, ilyen célra még föl lehet használni. Egyszerre le vannak csepegtetve a tarják, nagyon kellemes fokhagymás illatuk van. Most meg fogom kenni a fokhagymakrémmel, és egy pici borsot fogok rátenni, lényegében ennyi. Ugye ezt a fokhagymapépet úgy fogom elosztani, hogy az 5 darab húshoz mindkét oldalára jusson természetesen, és lényegében semmi nagy attrakció nincsen, fordítunk, ezt megteszem a másik felével is, és jöhet a bors rá. Ízlés szerint jöhet rá a fekete bors, de mint sok esetben elmondom, zöld bors, rózsabors, fekete bors, fehér bors, ami nektek szimpatikus, vagy éppen ha gondoljátok cayenne bors, tudjátok, cayenne paprikával, kis szárítottal meg lehet szórni, tökéletes. A túloldalával megtettem, látjátok, kinyertem a tejből ezt a minimális fokhagymát, ez is hozzá fog kerülni a csirkemájhoz, de mutatom időbe. Összekeverem a paprikás lisztet, és lényegében elkezdhetjük sütni a húsokat, menet közben foglalkozunk a hagymával és a petrezselyemmel. Elkezdhetjük kisütni a tarjákat, és látjátok, annyit tettem a liszthez, egyetlen egy csapot, evőkanál, édesnemes piros paprikát kevertem, nem szabad többet, hiszen akkor megégne, ez nagyon fontos. A bepácolt húsok, tudjátok, sós fokhagymakrém, fekete bors, csodálatos művelet, mehet a lisztbe, egyetlen egy fordítás, és körülbelül egy olyan jó 3-3,5 percig fogom oldalanként sütni, és ezt legalább 2 szériába, tehát úgy, hogy másfél perc oldalanként úgy tegyétek meg, jöhet a zsírba, és nagyon szépen kellemesen, de tényleg ezt hangsúlyozom, lassan fogjuk megsütni, tehát nem hirtelen, és így természetesen a paprika se fog megégni, ez nagyon fontos. Miután meg vagyok a sütéssel, idehoztam egy tálat, egy tányért, egy ilyen mélyebbet, le fogom fóliázni, és még a csirkemájat készítjük, addig szépen betoljuk a sütőbe. Azt is szoktam volt mondani nektek, nagyon hasznos, miközben sül egy hús, néha meg lehet egy nagyon picit mozgatni, ne egy helybe legyen, ez is nagyon fontos, nagyon szép egyenletesen fog így megsülni. Megsült az első széria, nagyon szép tűzpiros lett, oldalanként megvolt a 3 perc, és oldalanként, ha az előbb nem voltam érthető, 2-szer fordítva, tehát a másfél percet duplán vegyétek, nagyon szépen mozgatva, szépen egyenletesen van megsütve, tökéletes, idehoztam a tányért, beletesszük, jön a következő széria, és ezt visszük a sütőbe, pontosabban az összeset visszük a sütőbe, ha megsül, pihentetni, és menet közben megyek, összevágom a hagymát és a petrezselymet. Hagymával kapcsolatban csak annyi, egyszerűen
ilyen kis gorombára össze fogom vágni, hiszen a zsírra rá fogom ezt tenni, egy nagyon-nagyon picit le fogom sózni, és tudjátok, egy nagyon picit oda fogjuk fonnyasztani, mielőtt a csirkemájat rátennénk, fantasztikus ízeket, és egy kis fantasztikus szaftot hozunk így létre. A fokhagymával nem fogok semmit csinálni lényegében, ez így, ahogy van, szeleteibe megy rá. A petruskának az összevágása, semmi extrázis, egy pici malacművek és egy kis gombócot formálva, ahogy szoktam, egyszerűen elkezdem összevágni, egy kicsit gorombára is lehet hagyni, és nyilván a tálalásra egy nagyon picit félreteszek, azt finomra fogom vágni. Jöhet ki az utolsó, és látjátok, tűzpiros husi, egyszerűen ki fogom emelni a többi közé, egy nagyon-nagyon pici zsírt rá fogok tenni, hiszen nekem ez sok, éppen egy fél kanálnyit, kezit csókolom, egy nagyon picit lefényeztem, hozom a deszkára, és ebbe a pillanatban rá fogom tenni már a fóliát, bekapcsoltam a sütőt, és kb. Egy olyan jó 90-95 fokra állítva, egyszerűen ott fogom melegen tartani, pihentetni, bárhogy is nevezzem, hiszen ez már EFA emberi fogyasztásra alkalmas, na de hiszen készül a csirkemáj, addig mindenképpen melegen kell tartani, és rosszat nem csinálunk vele, tehát semmiféleképpen nem fog kiszáradni. A megmaradt zsíradékra rá fogom borítani a vöröshagymát, fokhagymát, egy nagyon picit le fogom sózni, tudjátok, megkönnyítjük a szilveszteri szindrómát, minél hamarabb essen össze a hagyma, ez körülbelül egy olyan 3-4 perc összesen, utána ismét haladunk tovább. Meg vagyunk a hagymának a lefonnyasztásával, és látjátok ezt a pici maradék zsírt, amit hagytunk neki, teljesen fölvette, és nagyon szép karamell színt kaptunk, ez is nagyon fontos, pontosabban az ízhatások miatt. Na, menjünk is tovább, egyetlen egy csapott édesnemes piros paprika, amit rá fogok szórni. Hozom az őrölt köményt, ez körülbelül egy ilyen kis félpupos mokkás művek, nem kell több rá, vagy éppen aki szereti, bátran tehet. Egy nagyon pici fekete borsot török még rá, és azonnal küldöm bele a májat, és téves az a szemlélet, amikor egy ilyen közepes zsíradékon mondjátok, hogy megég a piros paprika, nem ég meg, higgyétek el, tehát az egy durvább, erősebb fokozaton azonnal megég, keserű lesz, így ebbe a helyzetben nem, és így a májat szépen át fogom forgatni, egyszer ráöntöm. A májról annyit, hogy körülbelül olyan közepesekre vannak szétszedve, tehát nem vágtam szándékosan pici apróra. Át fogom pörgetni, ez körülbelül egy olyan 8-10 perc. Sót nem teszek rá, de nem azért nem teszek rá, mert nem lehet sózni a csirkemájat, mert lehet, hanem azért, mert ez az alapunk, ez a kis hagymás alapunk most sós, majd a vége fele megkóstoljuk, és természetesen akkor lehet ízesíteni. Körülbelül egy olyan jó 10 perc múlva teszem rá a paradicsomot és a paprikát. Mondhatom nektek, ebbe a pillanatban nézzétek meg, nagyon hálás az állás, gyönyörű szépen, egy nagyon picit odakapattuk a májat, és csinálok egy kis helyet, nézzétek meg, elkezd kialakulni ez a jó erős szaft, amihez még adunk egy kis paprikát, paradicsomot nyilvánvaló, és ezt még jobban föltuningoljuk, tehát egy nagyon kellemes, sűrű, szaftos mája végeredmény. Jöhet bele a paprikakrém, ezt egyszerűen össze fogom forgatni, és egy kevés vízzel föl fogom önteni, és természetesen teszem a paradicsomot is hozzá, és mint említettem, azt is nyáron bátran lehet a frissből dolgozni, úgyis teljesen tökéletes, vagy ahogy ti gondoljátok, ami nektek a szimpatikus. Egy pici összeforgatás, jöhet a vizenyő, és lényegében így még egy 15 percig takarékon fogom főzni, sütöm a krumplit, és már jöhet is szinte a tálalás. Jöhet rá a víz, egy nagyon picit rátekerek a tűzhelyre, nem fedő alatt főzöm nyilvánvaló, így fedő nélkül 15 perc, mutatjuk nektek a végeredményt. Ebbe a pillanatban le is zárom a tűzhelyet, nézzétek meg, pontosabban megmutatom nektek, ebből a kis jóságos fakanállal, hogy milyen gyönyörű, sűrű szaftot hoztunk létre, készen vagyunk az étellel, jövök a hússal, jövünk a májjal, annyit teszek még,
Itt a végén egy nagyon pici zöld petrezselyemmel megszórom, összekeverem, és természetesen még a tálaláskor is teszek rá. 1 perc és mutatjuk. Kitálalt formájába megmutatjuk nektek a vasi kanászpecsenyét. Én azt mondom nektek, ez is egy fantasztikus étel. Hát aki szereti a magyar konyhát, lényegében nem is kell túl sokat beszélni. Ilyen tálalást ritkán csinálok, és csak a törődés kedvéért tettem meg. Ebbe a mély tányérba láthatjátok a kisült aljákat, a középső tányéron sült krumpli, ennek a receptje is fönn van, a vasi pecsenye rajta, a kanászpecsenye, és természetesen aki szeretné, külön a vasi pecsenyét is meg tudja nézni, és a jóságos mája harmadik tányérba, fantasztikus, nagyon erős, sűrű szaftal. Szándékosan a középső tányérra, amire tálaltam, nem csorgattam, tehát azt szerettem volna, hogy inkább lássátok a húsnak a szerkezetét, a kis ropis felületét, a gyönyörű szép tűzpiros megsült oldalait. Egyébként bátran otthon nyakon lehet borítani, nyilvánvaló. Egy kis házi csemegeuborka, amit ismételten mi szoktunk elkészíteni, ennek a receptje is fönn van, és egy finom kevert saláta, kis sajttal, hát így fogjuk betermelni ezt. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el majd nagyon jó egészséggel, remélem ezzel a recepttel is tudtam nektek kedvezni. Aki szereti a vasi pecsenyét, aki imádja a májat, annak bátran ajánlom, egy kiadós, akár egy ünnepi étel lehet az asztalon. Szavaztok, jó egészséget kívánok!